Mai napon mindenképpen azt szeretnénk ismertetni itt a régióba is, hogy aláírtunk egy stratégiai szerződést ugye a Nemzeti Művelődési Intézettel. Ezt a stratégiai szerződést ezt le kell hozni a vidékre, hogy a vidéki kapcsolódási pontokat is kialakítsuk. Ehhez a jelenlévőkkel meg kell ismertetni az IPOSZ-t, illetve hát egymást kell, hogy megismerjük, hogy elinduljon ez a program. Végül is ez egy véletlen egymásra találás volt. Mindenképpen abba, hogy azokat a kihaló félbe lévő szakmákat, kézműves szakmákat, azokat a népi kézműves művészeket már szinte, akik tényleg eltűnőben vannak, ezeket felkaroljuk, ezeket megismertessük, ezek helyi értékek, ezeket tovább kell vinni, tovább kell életben tartani, ez mind a kettőnknek a feladata, úgyis az IPOSZ-é, mint a kisközműves szakmáknak a képviselője, és úgyis, mint a Művelődési Intézeté, hiszen ez egy kultúra. Szeretnénk mindenképpen majd továbbfejleszteni, per pillanat ugye kérdések adottak az előző konferenciákon is, ahol ugye el kellett mondani, hogy hát anyagi gondok vannak, tehát a vásárokon jelentkezik, hogy ezek a kis népi kézművesek kivonulnak bizonyos vásárokra, fesztiválokra, és nagyon kevés terméket tudnak eladni. Nekünk az egyik fő feladatunk az pont az lenne, hogy megismertessük továbbiakba ezeket, létrehozzunk egy olyan adatbázist, ahol ők felkerülnek, ahonnan ők a termékeiket tudják értékesíteni továbbiakba, meg azokat a szakmákat, akik helyben vannak, és hogyha helyben megtaláljuk ezeket, hiszen ott vannak még magák az eszközök, a szerszámok, csak porosodnak a padláson itt-ott, ezeket le kell porolni, ezeket meg kell mutatni a fiataloknak, és akkor tovább élnek ezek a szakmák. Nagyon sokan nem tudják, hogy azért az iparosok azért olyan lokálpatrióták voltak a korábbi években is, meg már a régmúlt időkben is, amikor ők a helyi közösségi művelődéshez nagyba hozzájárultak. Emlékeztetném csak akkor, hogy voltak iparos olvasókörök, iparos énekkarok. Ezek között még ma is van, csak nem tudunk róluk. De tudni kell azt, hogy például nem olyan régen egy 125 éves ipartestületnél jártam, ahol ezeket a helyi értékeket éppen bemutatták egy kiállításon. Az első kerékpár összeszerelő üzem, ami kapcsolódik mondjuk egy mozigéphez, ami még éppen működik, tehát ezeket is mind iparosok hozták. Na most ezeket kell a helyieknél feltárni, hogy hol vannak még ilyen lehetőségek, és akkor tudjuk ezt bemutatni akár szélesebb körben is. Mi lejövünk, mint az országos vezetés, de az ipartestületek ezek lent vannak helyi szinten, tehát itt csak össze kell hozni a kapcsolódási pontokat, kell megtalálni a helyi művelődési intézet és a helyi ipartestületek és az iparosok között.